A Városháza dísztermébe várták ma mindazokat, akik részesei szerettek volna lenni az 1956-os forradalom és szabadságharc 63. évfordulóján rendezett ünnepségnek. Beszédet a város polgármestere dr. Csáki András mondott. Jó így együtt lenni. Jó érezni, egy város fontosnak tartja, hogy megemlékezzen történelme fényes napjairól, megemlékezzen hőseiről. Hősökre minden közösségnek szüksége van. A hősök azok az emberek, akik tudatosan hoznak komoly áldozatot, vállalnak komoly kockázatot egy közösség közös céljai, eszményei érdekében. Egy egészséges közösség egyik legfőbb életfunkciója, hogy folyamatosan képes legyen kitermelni a maga hőseit. Legfőképpen azért, mert noha folyamatos változásban élünk, a jövőt sohasem láthatjuk előre. A múltat látjuk és a tanulságait tőlünk telhetően bele is építjük az életünkbe. A törvények, szokások, erkölcsi normák, népi bölcsességek valamiképpen mind a múltbéli tapasztalatok lenyomatai. Amikor valaki normakövető, törvénytisztelő, amikor betartja ezeket a szabályokat, amikor tartja magát a járt utat a járatlanért el ne hagy évszázados intelméhez, akkor mind a múlt tanúságaira támaszkodik. Amikor egy közösség a hőseit tiszteli, akkor valójában azok előtt tiszteleg, akik elmernek indulni, utat mernek törni az ismeretlen felé, kockáztatva azt is, hogy akár soha nem fognak visszatérni onnan. Csak akkor születtek nagy dolgok, ha bátrak voltak, akik mertek, és ha százszor tudtak bátrak lenni, százszor bátrak a vihar vertek. Ez a világ nem testálódott tegnap húzó rongypulyáknak, legkülönbb ember, aki bátor, csak egy különb van, aki bátrabb. Hajtotta meg a fejét előttük Adi. Tisztelt képviselő úr, polgármester úr, jegyzőasszony, képviselőasszonyok és urak, tisztelt emlékezők! Mindezek ellenére hadd folytassam azzal, hogy kétségeim vannak. Kétségeim vannak afelől, hogy mennyien lehetnek azok az emlékezők, akik még arra emlékezhetnek, ami valóban történt 1956-ban. Nemzedékeink többet és pontosabbat tudnak 1848-ról, mint történelmünk 63 évvel ezelőtti csodájáról. Az nem baj, hogy 48 emléke még mindig elevenen él. Sőt, de az megfejtendő, hogy 56-ról mindig tudunk kevesebbet, és azt is sokszor tévesen. Egyik barátom nyilvános helyen olvasta I. és Gyula 1956-57-es naplójegyzeteit, és azzal a kérdéssel ment oda hozzá valaki, mi van a naplóban? Forradalom vagy ellenforradalom? A legkisebb probléma, hogy valakiben I-essel kapcsolatban is felfedődhet ez a kérdés. Ez a részleges vagy teljes tudatlanság homája. De az valóban drámai ellentét a magyar társadalom folyamatos félrevezetettségének drámája, hogy még mindig felbukkan ez a kérdés. Forradalom vagy ellenforradalom? Holott valóban az történt, hogy egy kis ország szembeszállt a világ egyik legnagyobb hatalmával, mert az megsemmisítette a demokráciáját, a jogállamiságát, a szabadságát. A szovjet birodalom összeomlásának ez volt a legfontosabb pontja. Fontosabb, mint a későbbi, ugyancsak emlékezésre méltó események sora, akár például a határnyitás. 56-ot buzdító lelkesüléssel és politikai távolságtartással fogadta a nyugat, viszont hatalmas köszönettel a határnyitást. Ez azonban nem írhatja át a magyar nemzeti történelem értékrendjét. Tisztelt emlékezők! Nincs olyan illúzióm, hogy mostantól Ceglédről fogjuk meghatározni a történelem ítéleteit. De legalább mi magunk ébredjünk rá, hogy ehhez a városhoz szinte ragad a történelem. Történelmi legendák városában élünk. Vannak olyan érzéseim, hogy az 50-es években éppen ezért a történelmi kötődés miatt vettek el úgy szólván minden közigazgatási pozíciót Ceglédtől, és adták át más, olykor kisebb és rosszabb készültségű városoknak. Számukra hiába való az, hogy a történészek bizonygatják, Dózsa sohasem mondott itt beszédet. Valóban nem.
De a mi kérdésünk mégis az lehet, hogy miért éppen ide, és nem más alföldi mezővároshoz tapadt Dózsa legendája. Miért éppen Cegléd korabeli vezetői akarták az Aggattyán Kossuthot visszahozni a magyar parlamentbe. És ez nem legenda. Mint ahogy azoknak a honfitársainknak sors tragédiája sem legenda, akiknek a város legkülönbözőbb temetőiben és helyszínein idézzük az emlékét 1956-57-ből. Ez volt itt a véres valóság. És mi volt a bűn? Legtöbben széles nemzeti színű szalagot vettek a karjukra, és többnyire az innen-onnan előkerült levencepuskákkal védték a védhetőt, miközben a négyes úton a világ egyik legnagyobb szárazföldi erejének tankjai masíroztak Budapest felé. A környékbeli falvak lakói is tudják, hogy aztán tőlük is tömegével vitték el ezeket az önkéntes fiatalokat Kistarcsára, ahonnan kirúgott fogak és levert vesék fájdalmával tértek vissza, erősen, megrövidített életélménnyel. Kedves barátaim! Kistarcsa a becsület próbája is volt. Magam is ismertem az országos politikában olyan embereket, akiket Kistarcsán szerveztek meg besúgók közé. Egyfelől azzal védekeztek, hogy az életüket mentették, mert súlyosabb ítéletet is kaphattak volna, másfelől azzal, hogy soha senkiről nem írtak le semmi elmarasztalót. Higgyék el, nem lehetek senkinek lelkismeretének megítélője és bírálója. De azt megnyugvással nyugtáztam, hogy azoknak a ceglédieknek, akikre ma koszorúkkal emlékezünk, nincs szükségük semmiféle magyarázatra és utólagos felmentésre. Ha valami erkölcsi példát szolgálhat mai fiataljainknak, akkor talán éppen ez az. Ez a fajta tűrő, hősiesség és tisztaság. Remélem, ezek az emlékek egyre inkább élnek az érintett családokban. Ne feledjük, több mint két évtized múlt el 1956 után, hogy még otthon sem volt tanácsos erről beszélni a gyerekek előtt. Hozzáteszem, Cegléd is részese volt a főváros élelmiszer ellátásának. A vidék részéről Budapestnek soha nem volt olyan szolidaritásban része, mint akkor. Vagyis igencsak megfontolandó a pesti srácok egyedülállósága. 56 igazságát keresve azonban ennél sokkal többről van szó. Némelyek tagadják ugyan a változások tényét, de 1990-ben a rendszerváltoztatás valóságos megtörténtének úgy szóván első bizonyítéka volt 1956 hőseinek örökös felmentése és október 23-a nemzeti ünnepé tétele. Kínos emlék, hogy ez még akkor is óriási ellenállásba ütközött. Nehéz megszabadulni a gondolattól, hogy ma is az áll ellent, aki akkor is megtette. Egy valamit említek csupán. Amikor Boris Jelcin a Magyar Országgyűlésben bocsánatot kért az 1956-os orosz beavatkozásért és a következményekért, az Országgyűlés hivatalának tolmásszolgálata, vagy a technika nagyhirtelen felmondta a szolgálatot. Jelcin bizonyára ékes orosz nyelven kért bocsánatot az országtól, de ez titokban maradt, mert alig akadt, aki értette, jó lehet, évtizedekig tanultunk oroszul. Az már a mi bajunk, hogy mint annyi minden mást, ezt is elfelejtjük. Abban a zavarban, ami akkor az ilyen és még súlyosabb ellenállások miatt keletkezett, kissé elferdül 56 valódi története, és megmásult a hősök arcképcsarnoka is. Már nincs szó a Petőfi körről, a Magyar Írók Szövetségéről. Az utóbbi időben még az akkor közfelkiáltással megválasztott vezető is megkérdőjeleződött. Holott a hazáért vállalt kötél általi halál nem pártpolitikai kérdés. Tisztelt emlékezők! Nem szeretnék itt történelemórát tartani, csupán azt javaslom, hogy akit érdekel, olvassa el az Irodalmi Újság 1956. november 2. számában I.S. Gyulának az 50-es évek elején írt, de addig kiadatlan versét, az Egy mondat a zsarnokságról címűt. Vagy Németh Lászlótól az Emelkedő nemzetet, illetve Tamási Áron Gond és hitvallását, amelyből az Írószövetség 56-os kiáltványa lett. Ezekből tökéletesen kiolvasható, hogy mit akart akkor a magyar nép. Említett naplójában I.S. Gyula vallomásként írja. Azok közé a magyarok közé tartoztam, akik népünket bomló, veszendő népnek érezték. Mohács, Dózsa, Mátyás korára megy vissza a nemzet gerinc roppanása, mint annyian
Én is így vélekedtem. Ezek óta, tiszta egű október végi napok óta másképp vélekedek. Mint annyi magyar valaki, miképpen azt érzem, mintha már vér is más kezdene járni bennem. Azt érzem, mintha egy törpegerincű, ha nem egy törpegerincű népfia volnék. Ha most utaznék külföldön bejelentőlapra, azt hiszem, névi büszkeséggel írnám rá, nemzetisége? Magyar. Tisztelt emlékezők, úgy mondják, a történelemnek mindig van üzenete, bizonyára van. De csak annyi, amennyit megértünk, vagy egyáltalán meg akarunk érteni belőle. 1956 megértése tágra nyitott szemeket igényel. Köszönöm, hogy meghallgattak. Ünnepi műsort az Ungvári László kereskedelmi és vendéglátóipari szakgimnázium és szakközépiskola diákjai mutattak be. Felhívással fordulunk szomszédainkhoz, a közeli és távoli országokhoz, hogy tartsák tiszteletben népünk megmásíthatatlan elhatározását. Most valóban igaz az a szó, hogy népünk olyan egységes ebben az elhatározásban, mint történelme során még talán soha. Magyarország dolgozó milliói, vigyétek és erősítsétek forradalmi elszántsággal, önfeláldozó munkával, a rend megszilárdításával hazánkat, a szabad, független, demokratikus és semleges Magyarországot. A Városházán tartott megemlékezés után hagyományosan a református templomkertben a Szabadság fája emlékoszlopnál koszorúval emlékezett Cegléd-város önkormányzata, a Pest megyei kormányhivatal Ceglédi járási hivatala, a ceglédi romák nevében a Roma Nemzetiségi Önkormányzat, a Fidesz-KDNP helyi szervezete, a Magyar Szocialista Párt helyi szervezete, a Jobbik Magyarországért Mozgalom ceglédi szervezete, a Momentum Mozgalom, a Ceglédi Tankerületi Központ, a Ceglédi Szakképzési Centrum, a Református Általános Iskola és Óvoda és a Ceglédi Református Egyházközség, a Szent Kereszt Katolikus Általános Iskola és Óvoda, a Török János Egészségügyi és Mezőgazdasági Szakképzőiskola, az Evangélikus Egyház, a Kossuth Múzeum és a Turini Százas Küldöttség Múzeumbaráti Kör, a Ceglédi Dózsa György Honvéd Nyugdíjas Egyesület, a Ceglédi Városvédő és Szépítő Egyesület és a Kárpát-medencei Vitézi Rend.